sárgafejű királyka a tüzesfejű királykával együtt a legkisebb hazánkban előforduló madárfaj. Testhossza 9, szárnyfesz távolsága 13-16 cm, testtömege pedig 4-7 g. A feje tetején lévő sárga foltkoronáról kapta a nevét, amit két oldalt fekete csík határol. A tüzesfejű királykától legkönnyebben úgy különböztethetjük meg, hogy a szeme körül szinte csak fehér tollak láthatók, a fekete szemsáv hiányzik. Pókokkal, levéltetvekkel, poloskákkal, kabócalervekkel táplálkozik, akiket mohapárnákról szed össze, vagy a sűrű lombkoronában talál meg. Elsősorban lucfanyvesekben él, Európa északi részéről délebbre vonul, és ilyenkor télen a lomberdőkben is megjelenik. A nálunk északabbra áttelelő példányok a hidegebb időszakokban is pókokat és rovarmaradványokat fogyasztanak, mert ezzel a rovarevésre specializálódott csőrrel képtelenek feltörni a magokat. Március végétől a nyár közepéig költ. A fészket a tojó készíti a lucfenyők ágaira. A mohából és pokhálóból készülő műalkotás aprólékos megépítése 2-3 hétig is eltart. A hét 10 tojásból 15-16 nap után kelnek ki a fiókák, akik hamarosan nagyon zsúfoltnak érzik a fészket. 18-22 nap után repülnek ki. A tojásokon csak a tojó kotlik, a kikelt fiókákat pedig a hím gondozza. Ennek az az oka, hogy a tojó eközben már a következő fészket építi a második fészekaljhoz. Évente 2 fészekaljat nevel. Magyarországon rendszeres, de ritka fészkelő. Nálunk főleg az Alpokalja és az északi középhegység öreg lucasaiban költ. Veszély esetén elsősorban az ajnövényzetben, illetve a lazább szerkezetű avarban keres menedéket. Ősszel a Mátra egyik bércén egy röpképtelen példányt figyeltünk meg, akin a társa próbált segíteni. Körbeugrálta, repkedett körülötte. Nem tudjuk eldönteni, hogy a hidegtől gyengülte le, vagy más problémája lehetett, de elég fürgén ugrált, és nem tűnt sérültnek a szárnya, már amennyire meg tudtuk közelíteni, mert nagyon gyorsan ugrált bokorról bokorra, aztán eltűnt az ajnövényzetben, ahol már nem tudtuk követni. Csak remélni tudjuk, hogy később sem esett baja.